No hát akkor hölgyek, urak, ez még változatlanul a Rock Panoráma, ami egészen 19 óráig tart, és utánam következik majd ugye Sroti, illetve Josa a Zsíros Deszka, vagy Mi van a Hódon túl című műsor vadonatúj részével, tehát abszolút élőben mennek majd ugye ők is, és ez 21 óráig lesz hallható, utána pedig jönnek a megszokott műsorismétlések, illetve ugye a jobbnál jobb zenék, hiszen ne felejtjétek, hogy éjjel-nappal non-stop, tehát napi 24 órába toljuk itt a rockvilág.hu-n a rockot és a metált és a jobbnál jobb zenéket. Így van ez most is ugye, és az iménti nyitónótából már talán tudhattátok, de hát ha nem tudtátok ugye zenét beazonosítani, akkor hál' Istennek a lejátszó programunk azzal rendelkezik, hogy olyan frankó lejátszó program, hogy ugye kiírja folyamatosan, hogy éppen mit hallotok, úgyhogy akkor ez is segítséget nyújtatott. Egyébként megmondom őszintén, hogy a bandát én is csak mától ismerem, már mint úgy zeneileg, de majd mindjárt ők jobban bemutatják majd magukat, hiszen most már itt van vendégünk, tehát itt van a stúdióban az Excretion zenekar, akik ráadásul nem is olyan régen, szeptember közepén ugye megnyerték az Úzda tehetségkutatót, és már most ezúton is akkor ugye gratulálok nekik. Egyébként Sanyi András és Dávid képviseli a zenekart, úgyhogy örülök, hogy itt vagytok, és akkor még egyszer gratulálok. Sziasztok! Köszönjük, szia! No, hát akkor csapjunk is bele rögtön a lecsóba, jó? És mert mivel tényleg én is bajmi keveset tudok eddig ugye rólatok, bár a kollégáim ugye a Josa Tomi az már így nagyjából elmagyarázta, hogy mire is lehet számítani, mert hogy tényleg ugye megnyertétek, és nem akárhogy nyertétek meg ugye ezt a tehetségkutatót. De azt hiszem, hogy ennek van is alapja, hiszen idefelé jövet is ugye folyamatosan hallgattam azt a pár dalt, ami ugye az LP-teken rajta található, és hát tényleg meggyőző volt, és ha jól tudom, ugye nem is akár miért, mert ugye mindnyájan talán ugye a Kőbányai Zenei Suliban végeztetek, vagy végeztek, vagy jártok, szóval valami hasonló, hiszen 2012 ősze óta létezik a zenekar. Igen, azóta létezünk, majdnem igaz, amit mondtál, a billentyűs kivételével jár most mindenki az iskolába. Tehát többnyire az iskolát képviseljük így zenekarilag. Abszolút ilyen iskolabrigádként jött össze a banda, vagy mondjuk már más tervek is voltak? Ez úgy nézett ki, hogy amikor elkezdtünk oda járni, akkor mi egy osztályba keveredtünk a Dáviddal és a Janival, ők ugye a gitáros dobos. Szerintem akkor név szerint is mutassuk be a zenekart, hogy kik alkotják. Jó, akkor mutatom a ritmus szekciótól. Dobon Zsoldos Dávid, basszusgitáron Bikali Sándor, gitáron Gesic János, billentyűn Sorshegyi Soma, és akkor Nyugodtan szólhatok bele, ti is, van ott egy mikrofon, úgyhogy... és énekel Szabó András. Így nézünk ki. Először a trió alakult ki így az iskolában, a dob, basszus és a gitár, és akkor még egy ritmusgitáros sráccal dolgoztunk együtt, aztán később került bele a billentyű, így a második gitár helyett, és az idők során nagyon sok énekessel játszottunk együtt, és végül az Andris mellett kötöttünk, és ő is így mellettünk, úgyhogy most érezzük, úgyhogy ez a formáció, ez már fix. Ez a formáció, bármint, hogy ti így tagoknak, nektek ez az első zenekarotok, vagy volt már esetleg így más bandátok is így előtte? Vegyes, legtöbbünknek volt már elég sok zenekar előtte. És aztán ugye itt az iskolában nagyon sok ilyen kevésbé komoly projekt akkor befejeződött, és akkor elkezdtünk másokat. Ahogy elnéztem a Facebook oldalatokat, ugye modern metalként, vagy modern rockként, igen, jellemzitek magatokat. Hát igazából ez egy ilyen, mostában tényleg az, hogyha valamit így nem tudunk annyira beazonosítani, akkor hajlamosak vagyunk így rásütni úgymond ezt a bélyeget. Hogyan születtek a dalok, vagy egyáltalán hogyan döntöttetek úgy, hogy akkor tényleg nagyjából ez az irányvonal, amit majd így képviseltek a későbbiekben? Nagyon sok dal születik úgy, hogy egy basszus groove alapból indulunk ki, ezt összejátszuk a dobba. Így alakulnak ki többnyire a riffek is. Ott, ami így nagyok közül irány, az a Rage és az Audioslave vonal. Hát a riffeket, olyanokat szeretnénk majd egyszer írni, egyelőre még csak közelít talán hozzá, de az lenne a cél, hogy tényleg ez a headbangelős feeling meglegyen. És ezt szeretnénk kötőzni majd az ilyen populárisabb refrénekkel. A munkafolyamat az, ahogy mondtam, úgy történik, először a dob-basszus, akkor később a gitárral tesszük össze egy trió ügyileg a dolgot. Utána megint a billentyűn dolgozunk, és a végén kerül rá az ének. Ezek kezdeti ötleteléssel kezdődnek, és akkor
később rakjuk össze a kész énektémát belőle, amire megint közös ötletelés útján kerül rá a végleges angol szöveg. A YouTube csatornátokon ugye már láttam egy LP-t, és az LP dalai természetesen itt is vannak, úgy vettem észre, hogy ugye azon 3 dal található, és van még külön a Someday, ami szintén ugye rögzítése került. Most viszont nálunk a Lost jön majd, úgyhogy akkor megkérnélek, hogy erről mondjatok 1-2 dolgot, hogy hogyan született, mint született és miről szól. Oké. Hú, hát ez így nem egyszerű. Nyugodtan mondjátok a Mikibe, ott van egy Mikey, és akkor abba is lehet mondani nyugodtan. Igazából még én benne sem voltam a bandában, amikor ez a dal született, szóval igazából nekem se sincs olyan sok fogalmam. Tulajdonképpen amikor ezzel a dallal elkezdtünk így komolyabban foglalkozni, akkor voltak az első próbák az Andrissal, akkor voltak az első énekes próbák, és tulajdonképpen ez és a Physical, amit ugye már megszólalt, ez a 2, ami még így régebbi eresztés, ami a Someday nevű nóta, az már később évben született. Az meg nagyon sok ideig csak úgy parlagónál a zenei alap az kész volt, és akkor az éneket később kezdtük erre kidolgozni. Tehát ezek ilyen kezdeti dalok, a Physical meg a Lost, ezek készültek el úgy legelőször így énekkel. Nagyon sokáig játszottuk őket, csak a zenei alapot. No, hát akkor, hölgyek, urak, kedves hallgatóink, ugye a vendégünk az Excretions, és akkor most a Lost, akkor azzal megyünk ugye tovább. Úgyhogy ezt hallgassátok meg nagyon-nagyon sok szeretettel, és kérdezzetek a bandától, hiszen ugye azért vannak itt nálunk, hogy a kérdéseitekre is választ adjanak. Napi adás hozzászólások 10-13-as topikba lehet ugye írni a kérdéseiteket, emellett pedig a Facebookon is elérhetőek vagyunk, mind a Rockvilág, mind a Rock Panoráma oldalára nyugodtan írhattok, azokat is nézem folyamatosan, és ott is kérdezhetek bátran a zenekartól. Emellett pedig ugye jöhetnek a dalkérések is, úgyhogy a zenekar dala után egy River Dogs nótát kértetek tőlünk, vagy legalábbis Panni kért tőlünk egy River Dogs nótát, én azt már előkerestem jóval előtte, úgyhogy akkor ezzel a 2 dallal megyünk tovább, aztán jövünk vissza a beszélgetéssel. Find it.
Ez volt tehát az Excretions és a Lost című dal tőlük, ugye, és mint hallottátok az imént, azért fölcserélődött itt a felkonferálás, de hát szerintem ezen nem volt semmi gond, hiszen ugye mindkét dal, amiket ugye szerettek volna ugye egyrészt hallgatni, másrészt pedig a vendégeink dala is ugye elhangzott, és szerencsére most már érkeznek hozzánk a kérdések is a zenekarral kapcsolatosan, úgyhogy én gyorsan meg is nézem így a fórumunkat, mert ide írt nekünk Demeter, azt mondja, sziasztok, azt szeretném kérdezni a zenekartól, hogy kiket tartotok példaképeiteknek. Hát akkor szerintem itt akkor így egyesével lehet mondani, mert szinte egész biztos vagyok benne, hogy más és más zenekarokat meg zenészeket szerettek. Jó, felőlem, akik nagyon meghatározók, a riffek miatt a Rage Against the Machine, az Audioslave, aztán a Limp Bizkitet szeretem még nagyon őket azért, mert ott a gitározás az, ami nekem nagyon meghatározó. Aztán a Billy Talent és a Parlor Mob, akiket még nagyon szeretek külföldiek közül, és a hazaiak közül pedig a Subscribe és a Fish, akiket nagyon szeretek, és sokat is hallgatok. Oké? Okay. Hát nekem igazából az ilyen post-hardcore, hardcore, metalcore bandák kedvenceim, de már nagyon régóta ugye benne vagyok ebben a zenei világban, és szeretem például az ilyen funky blues stílusú zenéket is. Hát akik úgy meghatározóbbak énekesek közül, például Richie Kotzen, őt úgy énektechnikailag nagyon csipázom. És mellett még jó gitáros is. Így van, szóval ez így nagyon nehéz. Érdekes egyébként, hogy így mondod, hogy a hardcore metalcore vonal, mert így a énekstílusodon ez így annyira nem jön át. Igen, mert... Erre nem gondoltam. Hát igen, mert igazából ilyen magasabb, de szeretnék kicsit amúgy megtanulni screamelni is, de hát az majd még a jövő zenéje. Hát még másik nagy példaképem az a Tesseract énekese Daniel Tompkins. Ugye neki is azért vannak magasságai. Hát igazából kb. Ennyit tudnék mondani, meg talán még a Dillinger Escape, mert ott is az énekes egy beteg állat. Dávid? Hát én is leginkább a post-hardcore stílus fele hallgatok zenéket. Mindenhol, ahol pörgős és nagy rock dobszon van, azt szeretem. Például Road Like Birds, Hail the Sun, Stolas, de emellett hallgatok Paramore-t is. Kedvenc dobosom mostan Isla Rubin, hatalmas rockdobos. Na, úgy látszik, nem csak én vagyok kíváncsi a tehetségkutatóra, ugyanis mindjárt mondom, mert ez viszont Facebook üzenet. Era írt nekünk. Honnan ered a nevetek, illetve nem tojtátok össze magatokat a zsűri előtt a tehetségkutatón? Ez ilyen aranyos, nem tojtátok össze. A név az Dávid ötlete. Nem is mondom, The Fall of Troy. Igen, másik kedvenc zenekar. És nekik van egy számuk, ami Excretions névre hallgat, és akkor innen ered a zenekar neve. Ezelőtt még hozakodtunk elő rosszabbnál rosszabb névezetekkel, és végül emellett kötöttünk ki, mert egy angol név, és elég egyszerűen megjegyezhető is, úgyhogy végül ez az, ami maradt. A zsűrivel kapcsolatban nem volt szerintem miért összetoljuk magunkat, nagyon-nagyon rendesek voltak, és nagyon segítőkészek, nem volt, ha valamit rosszul csinált egy zenekar, nem volt fikázás, hanem ők mindig tanácsot adtak, úgyhogy mi nagyon-nagyon örültünk neki, hogy az a zsűri került aki, úgyhogy nem volt miért félni tőlük. Kicsit kanyarodjunk még vissza ugye erre a tehetségkutatóra, és arra lennék kíváncsi, hogy hogyan zajlott, miként éltétek ugye ezt így meg. Mert nagyon sok zenekar például arra panaszkodik a tehetségkutatókkal kapcsolatosan, hogy nem látják értelmét annak, hogy benevezni mondjuk ilyenre. Ti hogy vagytok ezzel? Tehát úgy érzitek, hogy ez mindenképp így megérte? Hát vegyes érzelmekkel álltunk bele, mert mi is nagyon sok rosszat hallottunk, nekünk ez lett volna az első tehetségkutatónk, azért vágtunk bele végül, mert gondoltuk, hogy ez egy jó lendületet fog adni, egy jó kezdést így a zenekarnak. Igazából mi elégedetten kerültünk ki, nagyon, mert tényleg kézzelfogható tulajdonképpen eredményeket, az eredményeinknek köszönhetően kézzelfogható nyereményeket kaptunk. És ezeket a mai napig ugye tudjuk hasznosítani, ahogy most is ugye a rádióban ugye itt megismernek minket, stb. Aztán készpénzhez is jutottunk, ami majd az otthoni stúdió felvételekben lesz nagy segítség, úgyhogy, és ez csak egy a
sok közül. Milyen volt egyébként a mezőnyt, mert gondolom azért mellette néztétek úgymond a idézőjelben riválisokat is, hogy néztük. Milyen erősnek tartjátok a mezőnyt? Én úgy gondolom, hogy nagyon az elején, amikor elkezdődtek az élő selejtezők, akkor egy nagyon vegyes mezőny volt. Stílus tekintetében is, és felkészültség tekintetében is. Már akkor is voltak nagyon felkészült zenekarok, akiktől egy kicsit így féltünk, hogy akkor mi lesz, nekünk is fel kell kötni a gatyát. Voltak zenekarok, egy-két zenekar volt, akik annyira nem voltak felkészültek, amikor oda kerültek. Ennek a következménye, a látszata is meg volt elég hamar, és ahogy eljutottunk a döntőig, ott pedig már tényleg, hogy mondom, fel kellett kötni a gatyát rendesen, és már elég komoly próba folyamat volt előtte. Ott volt egy kis feszkó, és akkor tehát azt mondhatom, hogy a döntőre egy erős mezőny gyűlt össze. Értem. Mennyi 3 dalt kellett játszani? Mert általában ilyeneken ugye úgy szokott lenni, hogy 3 dal. 3-4 15 perc. 20 perc kb. 15-20 perc, igen. Igen, és akkor volt, amikor 3 dalt volt, amikor 4 dalt sűrítettünk bele, tehát ilyen kis mini koncertek. No, hogy állt a koncertezéssel? Mennyire aktív a zenekar koncertezés terén? Most az október az úgy jött össze, hogy minden hétvégén játszunk valahol. Na, hát ez jónak mondható már. Aminek sok nagyobb banda is panaszkodik, hogy 1-2 koncert van maximum. Igen, úgyhogy ennek most örülünk, mert koncertrutin tekintetében is ez egy jó alkalom arra, hogy fejlődjünk. Aztán nem tudom, hogy a november-decemberi időszakra mennyire fognak összejönni bulik. Ott inkább szeretnénk majd koncentrálni a stúdió munkára, ugyanis most elkezdünk egy új anyagot, megint egy ilyen kis EP-t ki szeretnénk adni, csak ezt már mint otthoni munka. És ezért a november lehet, hogy kicsit ilyen visszahúzódósabb, stúdiózós időszak lesz. Ha valaki ellátogat mondjuk egy Excretions koncertre, akkor nagyjából milyen repertoárral készülhet, vagy mire számíthat? Saját dalok vannak kizárólag a programban, vagy vannak feldolgozások is? Egy feldolgozást játszunk, az már említett The Parlor Mob zenekartól, de ez is inkább már csak így töltelék, hogy kicsit hosszabbítsuk a műsort, mert egyelőre még ugye 7 saját számmal rendelkezünk. Akkor olyan durván olyan 40 perc, ugye? Igen, tehát ilyen rövid ütős műsorokkal szoktunk készülni. Ilyen 40 perces koncerteket adunk általában. Egyelőre ez így van, de azt vettem észre Pálna most a legutóbbi buli alkalmával, hogy a közönségnek elég volt ennyi, hogy kitombolja magát. Intenzív 40 perc. Igen, tehát az viszont fejrázó szokott lenni, ha jól sikerül. Igen. Igen. Nyilván beszélgetünk majd arról is, hogy akkor hol lesznek ezek a bulik, meg elmondhatjátok majd mindegyiket, hiszen ugye, mint említetted, hogy teli van így az október, hál' Istennek ilyennel. Most akkor viszont a következő dal jön. Erről mit kell tudni? Most nem. Igen, Dominated. Dominated. Ez is egy régi dalunk egyik. Igen. Talán énekileg a legnagyobb nehézségek talán a igen, fejhangoknál, szóval... Énektechnikailag az egy kihívás volt. Igen. És egy elég egyedi billentyű intróval kezdődik, amit nagyon szeretünk, de azután a következő riffet is. Körülbelül ennyi, ami így no. Oké, akkor ezzel megyünk tovább, utána pedig, hát most már remélem, hogy tényleg utána is nem cserélem fel itt a sorrendet, Totya kérésére egy Rómeó vérzik dal következik, úgyhogy akkor most ezekkel megyünk tovább, ti pedig kérdezzetek bátran a zenekartól, azt mondja, hogy napi adáshozzászólások 10-13, tehát október 13, ugye a mai nap ellátott topikot kell keresni, emellett a Facebook csatornáinkra is írhattok, mind a Rockvilág, mind a Rock Panorama oldalra nyugodtan írjatok és kérdezzetek a bandától, és jöhetnek a dalkérések is, úgyhogy akkor indítom is az Excretions-t.
Sziasztok, Bálint vagyok az Insane-ből. Ha éppen nem a szabadban melegítitek a sört, akkor hallgassátok a rockvilágot, a metal. Tótya kérésére volt hallható, ugye a Rómeó érzik, és vendégünk változatlanul, tehát az Excretions együttesen még egészen 19 óráig, utána pedig majd Josa, illetve Sroti következik a Zsíros Deszka, vagy Mi van a hódon túl című műsorral, de most akkor megyünk tovább a hozzászólásokkal, mert szerencsére egyre többen ugye hozzászóltak a műsorhoz és kérdeztek a zenekartól. Azt mondja, hogy a fórumunkon Szandika 92 írt nekünk, és mivel ez az első hozzászólása, ilyenkor általában azt szoktuk mondani itt a kollégánkkal együtt, hogy kedves Szandika 92, elvesztetted a fórum szüzességedet nálunk, úgyhogy arra kérünk, hogy akkor innentől kezdve légy még aktívabb, és ne ez legyen az utolsó hozzászólásod, hanem légy aktív tagja a rockvilág közösségének, úgyhogy köszönjük szépen, hogy írtál nekünk, és akkor olvasnám is a üzenetét. Sziasztok! Az lenne a zenekarhoz a kérdésem, hogy vannak-e barátnők, mit lehet tudni a magánéletükről, és akkor persze a szokásos smiley a végére. Erre elég tömör választ tudok adni. Kén vannak a kapuba. Nem csak gitár és basszusgitár ügyileg. Mi vagyunk a Janival ketten kapcsolatban, a többiek pedig még várják az ilyen fórumos jelentkezőket. Szerencsére van. Na jó, nincsen gond. No, szóval akkor ezt is megtudtuk, kedves Szandika, és akkor azt mondja, hogy Dallas is írt nekünk, Dallas üzenetét is olvastam, hogy Facebookra írt. Nézegettem a Facebook oldalatokat, látom, voltatok az idei Music Expo-n. Milyen volt? Én sajnos most nem jutottam ki, amúgy kafa a zenétek. Köszönjük szépen elsősorban. Maga a Music Expo, én azt hittem, hogy folyamatosan fejlődik, és egyre több nagy márka tudja magát képviseltetni, és egyre több jó koncert van, amire érdemes elmenni. Ti is egyébként felléptetek? Vagy, igen, felléptünk, viszont mi csak egy szakmai teremben az iskolát képviseltük, szóval ott nem láthatott minket sok emberként a standokon, mert nem oda kerültünk. Tehát mi a szakmai teremben képviseltettük az iskolát. Jó, akkor nagyjából ennyi. Amúgy milyen egyébként a Kőbányai Zenei Iskolába járni? Ha már így erről is beszélgetünk, ugye már említetted, hogy a billentyűsötök kivételével mindjárt oda jártak. Az mindenképpen egy nagy élmény. Rengeteget fejlődtünk, én úgy érzem, zeneileg, meg hozzáállás, emberileg is, hozzáállás tekintetében is azért maga a zene sok mindenre megtanítja az embert. A friss élményekről majd a Bandi tud beszélni, mert ő még az első évfolyamát súrolja, mi pedig már most fogunk szakvizsgázni, mi már a harmadik évfolyamot csináljuk többiek. Egy nagyon jó iskola, ha az ember szeretne mondjuk találni magának társakat zenélésre, akik ugyanolyan komolysággal állnak ehhez a témához, mint ő, akkor abszolút ajánlani tudom. Mert nekünk is tulajdonképpen rengeteget segített ez, hogy tényleg olyan emberekkel vagyunk egy légtérben, akik ugyanúgy állnak ehhez a műfajhoz, ahogy mi. Tanárokról mit kell tudni, tehát mondjatok olyan nagy neveket tényleg, akik így... Hát szerintem a szakma krémje tanított. Na hát akkor nézzük. Dob. De várjál, mikrofon. Ja várjál, én voltam béna, nem kocsoltam be. Oké, mehet. Tanárok Németh Gábor, Solti János és Sramkó János. Ők tanítanak itt. Hát magyar zenei életőik mindenhol voltak. És énekeltek. Hát igazából én az én énektanáromat tudom mondani, Fajt Ildikót, ő a Budapest Voices-ban énekel most pontosan. Igen, és rengeteg és még lemezen, mint vokalista. Igen, is. Tehát ott is azért nagyon jó tanárok vannak. Igen. Basszusgitár tekintetében Ulman Otto, Csejtei Tamás, ugye a Back to Blackből, Pókágon és Latman Béla, náluk volt szerencsém tanulni, és Latman Béla ugye a Charlie zenekarából ismert, Pókágont, meg ugye aki a rockzenében mozogott mindenki, hihetetlen élmény tőlük tanulni. Gitárosok közül Kormos János, Tornóczki. Igen, Tornóczki Ferenc. Maróti Zoltán, az Oszjának az Kiss Foreverben. Tehát ők így mind a szakma krémje. Szakma krémje tényleg. Igen. No, hát akkor reméljük, hogy egyszer a szakma krémje lesz majd a Someday dalotok is, hogyha így nagyon befuttatjuk mi is itt a rockvilágban. Úgyhogy most ez a dal jön, erről mondjatok egy-két dolgot, amit kell, hogy tudjanak a hallgatók. Na most a zenei alapja ennek a dalnak a negyedik szám volt. A negyedik szám volt, amit megírtunk a zenekar létezése alatt. Tehát nagyon, nagyon az elején készült, és azóta rengeteget változott a zene is.
átírtunk részeket, újra kezdtük, kidobtuk, stb. Tehát ezzel rengeteg munka volt, és azért került így ilyen singleként a legkésőbb ide a többi közé, mert az ének az később készült rá el. És azt hiszem, hogy Dávidnak a szövegötletei közül ez a második. Igen, ez a másik, már a Lostra írta, még a Dávid a szöveget. Ez úgy néz ki, hogy ő hoz egy magyar szövegötletet, és akkor én azt angolosítom, és ez a második dal, ami a Dávid szövegötletéből született. Körülbelül. No, hát akkor most ezzel megyünk tovább itt a Rock Panorámában. Van még kérdés lehetőség, ugye gyakorlatilag 10 perc, úgyhogy most nézzétek el nekem, hogy emellé a Someday dal mellé nem választottam ugye dalkérés, már csak azért sem, mert tényleg az időnk nagyon-nagyon véges, és ugye Soték is jönnek majd a zsíros deszkával. Úgyhogy akkor most csak ezzel az egy dallal megyünk tovább, aztán természetesen még visszajövünk a zenekarra, ugye a jövőbeli tervekkel, meg mindennel, meg az egyik személyes kedvencükkel, amit gyakorlatilag mindjárt szeretnek a zenekarból. Úgyhogy akkor most jöjjön a Someday tőlük, és akkor jövünk vissza gyorsan.
Ajjajjaj, egyszer véget ér mindig a műsor, ezt utálom a legjobban a hétfőkből, amikor már ilyen 19 óra nagyon-nagyon közeledik, mert ugye az azt jelenti, hogy a Rock Panorámának is sajnos a végéhez érünk, úgyhogy ez volt a mai műsor, de természetesen még az Excretions-től még megkérdezném ugye a jövőbeli terveket, mert biztos, hogy nagyon-nagyon sok van, hiszen átküldtek nekem is ugye egy ilyen kis biográfiaszerű dolgot, és abban külföldi koncertektől kezdve azért még mármint külföldi koncertek reményében, tehát az elég sok minden volt ugye, meg dalrögzítés minden, úgyhogy gondolom teli vagytok ötlettel, reménnyel, tervekkel. Igen, mindenképpen szeretnénk a legjobb minőségben felvenni a dalainkat, és a lehető legminőségibb zenét produkálni és írni, ami reméljük, hogy egy olyan szintre kerül, hogy majd külföldön is megálljuk a helyünket az ottani palettán lévő zenekarok között, és azért is írjuk kizárólag angolul a szövegeket, hogy ne zárjuk el magunkat ugye az olyan területektől, ahol szeretik még az ilyen zenét, vagy a hasonló nótákat. Tulajdonképpen a külföldi terveink azok így erre mennek ki, a legjobb stúdiófelvételekre és a legjobb bulikra, a legjobb koncertekre, minél nagyobb helyen. Szeretnénk majd a fesztivál szezonon is majd aktívan részt venni valamikor, amikor lehetőségünk adódik. Hát most ugye fesztivál szezon nincs, viszont vannak klubkoncertek, és ugye említetted, hogy most azért hál' Istennek elég sok van nálatok, akkor szerintem sorolhatod is őket, amiket tudtok fejből. Októberben még 2 buli lesz. Az egyik az 18-a, ez a Juk nevű helyen, a Heten, mint a Gonoszok Fesztivál ugye, részeként adunk mi is egy koncertet, és október 24-én pedig a Stone Jesus zenekar előtt játszunk, mi leszünk az egyik zenekar, aki erről melegíti nekik a színpadot. Ezt a koncertet, ezt majd ugyancsak ilyen zugdatási-kutatós nyeremény alapján HD-ban fogják majd rögzíteni több kamerálásból, úgyhogy azt a bulit ezt mindenképpen nagyon meg szeretnénk lökni, úgyhogy erre a 24. alkalomra nagyon nagy szeretettel várunk bárkit, aki érdeklődik, mert ott az felőlünk is egy nagyon minőségi buli lesz mindenképp, meg a többiek felől is. És hol érdeklődhetnek ugye, mert hát ez is nagyon fontos, hiszen van a zenekarnak elérhetősége, tehát hol tudnak titeket elérni? Igazából mindenféle információt megtalálnak a Facebookon, itt a YouTube linkektől kezdve, a Soundcloudon is fent vagyunk, és külön létrehoztam egy ilyen letöltő linket is, hogyha valaki szeretné ezt a zenét hallgatni, akár NPR-on lejátszani, akárhol, akkor ezt megteheti. Úgyhogy a Facebookon minden fent van az Excretions név alatt. Jó, akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és akkor további sok sikert kívánok nektek. Köszönjük a meghívást. Van még zárszóként egy dal, amit ti választottatok, miért is? Ez egy Rage Against the Machine dal, tulajdonképpen azért, mert ezt a zenét a zenekarból mindenki szereti, és a riff az pedig nagyon meggyőző, amit meg fog szólalni, úgyhogy ezért választottuk ezt. No, hát akkor ezzel záródik ma a Rock Panoráma, de ne felejtjétek, hogy egy hét múlva újra itt leszek ugye szintén vendégeimmel. Az, hogy kik lesznek a vendégeim, azt egyelőre nem árulom el, de természetesen ugye mindent időben megtudtok a honlapunkon, meg hát ugye a Facebook csatornáinkon keresztül. Úgyhogy köszönöm szépen nektek, hogy itt voltatok velünk, egyrészt ugye a vendégeimnek, hogy eljöttek, másrészt is nem utolsó sorban ugye nektek hallgatóknak, hogy itt voltatok velem, és végighallgattátok ezt a 2 órát. Nem menjetek sehova, hiszen a Rage Against the Machine dala után jönnek majd a Zsíros Deszka vagy a Mi van a hódon túl, tehát mind Sroti, illetve Josa, úgyhogy mind a ketten jönnek hozzánk, és itt lesznek egészen 19 óráig, úgyhogy hallgassatok ilyen nappal a rockvilágot, bye bye, sziasztok!